A fiúk a főgolyó rakás versenyszámot. Gyerünk, Zsolti! Gyerünk! Újra nagyon jó, megy nekik. Gyerünk! Kapcsoljunk és biztassuk a fiúkat! Ez az. Molnár Zsolti kezdődik itt az előre fent a golyó, sőt, át is ér. Gyerünk! Óriási visszatás kérek a srácoknak! Működjön dolgoznak! Gyerünk! Gyerünk, Zsolti! Gyerünk! Azaz! So fine that I really wanna make you mine. Gyerünk! Come on, get your kicks. Now you don't need the money when you look at that. Kicsit voltál!